Szevasztok, Kareszon Szabatikán nézők! Egy nagyon fárasztó napon vagyunk túl. A mai napunkat Nimbin tartományban töltöttük, ahol a Muakiv kilátóponthoz mentünk legelőször, ahogy majd látni fogjátok. Sajnos az idő nem volt jó, nem volt szép, úgyhogy az a kép, ami elénk kellett volna, hogy táruljon, ami a Halongöbölben látottakhoz hasonló, az nem jött le olyan mértékben. Onnan átmentünk Hualuba, ahol 1010-ig volt az antik Vietnám fővárosa. Megnéztük a fővárosnak egy részének a maradványát, majd a King Kong forgatási helyszínen, a King Kong Koponya-sziget forgatási helyszínen jártunk, Trang Anban, ami a Vörös folyó deltájában van. Ez egy nagyon-nagyon szép festői helyszín, ami a rossz idő ellenére is mutatta, hogy mennyire szép és mennyire gyönyörű. Az idegenvezetésünk annyira nem volt jó, mert a srác nem nagyon beszélt angolul, viszont megtanított velünk egyet, hogy kell helyesen kiejteni az otthon is ismert leves, vietnámi leves, a főnek a főfá, mindennek mondják. Ennek a helyes kiejtése a fá. De mivel a vietnámi nyelv az egy tonális nyelv, ami azt jelenti, hogy a hang magasságával mondják, megváltozik a szónak a jelentése, ezért a fának is van több jelentése. Többek között az egyik a fá, ami a levest jelenti, a másik a fá, valahogy így mondta, az pedig az örömlányokat jelenti. Erről egy viccet is elsütött, hogy amikor az egyszeri vietnámiul tudó asszony szeretne egy fálevest tenni, és elviteti magát a sofőrrel egy fálevesezőbe, ahelyett egy bordélyházba viszi a sofőr, ahonnét a férje lép ki. Úgyhogy ezért ne próbálkozzunk ezekkel a tonális nyelvekkel csak úgy beszélgetni itt ezen az egész indokínai félszigeten. Holnap folytatjuk innen Hanoiból, ahol már készültek felvételek. Mögöttem most egy esti vacsorázó helyet láttok. Ezek mindenütt működnek az egész városban. Úgyhogy Hanoi a következő. Szevasztok! Amikor egy vietnámi utcán biciklizel, annak párja nincsen. Zsamó!